Basszus! Hello! Szia! Ja, nővadászpartira haza csak csajoknak szóló bulira jöttünk. Itt ki, patkány. Kezdtek hangulattal jönni. Majd nyugtóztat. Ma este elveszi a szüzességemet a nő, akit szeretek. Na ja, hajtsd fel. Eszembe jutott, amikor először loptam a boltban, elkaptak. Engem is. Egy fixet akartam, de gondoltam, olyanon gyakorlok, amit nem szeretek, így hagymát loptam, de lebuktam. Daisy, ne bögdös már a fenegem. Bocsi. Alanyűben voltál. Megvan a kazi? Nincs. Hol van Dave? Mi a szar ez? Mi az a szmötyi a szoknyádon? Biztos egy rágógumi. Milyen íze is van? Csak röbb sperma íze. Igaz. A sportolás emeli az önbecsülést. Lia az első lány, akivel beszélgetni tudok. Talán meg kellene mondanom neki. Ne! Azok után, amiket keresztül mentünk, a cél lebegjen a szemed előtt, mindjárt befutunk. Vigyázz, ocsmányság! Te vigyázz, Miss Műmel! Ezt a hülye picsát! Most hazamentek? Be kell ugranom Rúzsért, elfogyott. Elet tartok, kell egy ruha.